A nagybecskereki városi képviselő testület határozatával megszűnt két közvállalat, a természeti rezervátumok és a turisztikai központ. Ezek a tevékenységek megmaradnak, de más jogi formában. Közintézményként dolgoznak majd. Znači ta promena ima svoje formalno pravne razloge, ali suštinski razlozi se ne menjaju. Dakle, naša čuvarska služba i danas, iako se faktički preduzeće je krenulo u fazu likvidacije, je na terenu, jer faktički ribokradice i svi ostali koji prave probleme u zaštićenim područjima, naravno ne miruju i ove teme ih zapravo ne dotiču puno. A mai ülésen a javasolt döntéseket megszavazták a Vajdasági Magyar Szövetség képviselői is. Ez úgymond nagybecskerekre azért is jó, hisz így maga ezeknek a közvállalatoknak a költsége is, ha nem is nagyobb, de annyi, vagy esetleg lehet még kisebb is, hisz köztudott az is, hogy a egyes közvállalatokban azért a fizetések azért nagyobbak voltak, mint az önkormányzatban, így mi spórolni tudunk. Az ellenzéki képviselők többsége nem ellenzi az átszervezést, viszont kifogásolják annak módját. Ono što imamo priliku da vidimo kao i na svakoj sjednici jesu dopune dnevnog reda usred same sjednice, što je suštinski zloupotreba sistema s obzirom da opozicija nema isto pravo, a da pozicija toko pravo koristi svaki put. Az ellenzék szerint a közvállalatok átszervezése nem karcsúsítja a közintézményeket. Najväčšia anomália je u Závodu za zaštitu spomenika, kde se broj zaposlených bukvalno povećao za 13, bilo ih je 10. Za 130% se povećao broj zaposlených. Mi ne možemo da glasamo za takve odluke. Az önkormányzati hatalom szerint az átszervezéssel lényegében észszerűsítik a közvállalatok munkáját. Ukupan broj zaposlenih se ne povećava, nego se samo radi raspodela, to jest iz jedne javnog preduzeća prelazak ili u gradsku upravu ili u drugo javno preduzeće. Naravno, nije to rađeno samo da bi neko bio prebačen, nego je kod nekih čak i povećeno obim dosadašnjih aktivnosti koje su imali. Az ülésen elfogadott határozat értelmében a nagybecskereki közintézmények kötelesek a jövedelmük 50%-át befizetni a város költségvetésébe.